Na hát, szavaztok, srácok! Külön köszöntöm Dezső Bencét és kedves barátnőit, hogyha véletlen nézitek, mert hogy azt mondták, hogy szokták nézni. Úgyhogy itt vagyunk a következő Microsoft Flight Simulatorban, és most beszélgetni fogunk, srácok. Igen, látjátok, hogy pontosan miről. Még muszáj érintenem ezt a témát, mert megint maradt bennem néhány gondolat. És közben pedig megpróbálunk egy olyan dolgot, hogy felszállunk Ferihegyről, és leszállunk Bécsben Schwechat nevezetű reptéren, ugye a nemzetközi bécsi reptéren. Na most nem tudom, hogy jó programoztam-e be itt a dolgokat, mert fogalmam nincsen, de megpróbáltam. Úgyhogy elméleti szinten itt van minden levezetve, hogy mikor, hogyan fogunk szállni, hogy hogyan fogunk emelkedni, utána elérjük a maximális magasságunkat, majd elkezdünk süllyedni, és leszállni. Úgyhogy tanácsok még mindig jöhetnek majd a kommentbe, viszont akkor most próbáljuk ki, hogy amit én így elképzeltem, az mennyire real. Nagyon megborulós időjárásunk van, igazából délután az Isten tudja hány óra van, de miért nincs hang? Egyébként az engem érdekelne, és a Ryanair felirat sincs, hát nézzenek oda. Oké, újra van hang. Tehát, srácok, először is nézzünk körbe, ugyanis elméleti szinten itt már szépen van nekünk vezetve, hogy látjátok, hogy hogyan kéne szállnunk, tehát azt a vonalat kell követnünk, illetve ebben a kis kockában kéne bennmaradnia elvileg mindennek, tehát hogyha ezt a kockát követjük, akkor elvileg jól szállunk. Na most azért korán sem mondom, hogy ez biztosan úgy lesz, ahogy én ezt gondolom. A landing fényeket viszont benyomjuk. Hát az Isten se tudja, hogy még mit kéne. Runway lightot is. Nyilván utána néztem ám, srácok, csak már baromira... Hát elfelejtettem. Mert hogy annyi minden van, úgyhogy ezt majd valahogy máshogy kéne megtanulnom. Na most az a kérdésem, hogy tudok-e a kamerák között? Tudok a kamerák között is. Mozogni? Nagyon jó. Na. Mondom, na. Akkor srácok, először is szerintem innen bentről nézzük a dolgokat. Aztán majd meglátjuk, hogy mi van. Szóval tehát, hogy próbálkozzunk meg. Elvileg most adunk egy kis tolóerőt, de nem sokat, hogy elkezdjünk mendegélni, és amikor 50%-on vannak a hajtóművek, akkor már mehet maximumra. Igen, és akkor nyomjuk lefele az orrfutót. És akkor nagyon figyelünk, hogy mikor kell megemelnünk. Elvileg most már emelkedhetünk. Hopp! Ajaj! Na, emeljük csak meg! Jó! Szerintem ez így jó lesz. És akkor figyelnünk kéne. Csak annyira messze van minden tőlem, basszus. Megpróbáljuk lekövetni, srácok. Hogyha nem sikerül, akkor így jártunk. De egyelőre mindent megteszünk, hogy úgy nagyjából meglegyen a dolog. Jó? És akkor most már egy kattanást vissza. Oké. Hát ez így gyönyörű lesz, srácok. Várjatok csak, tudunk kitenni magunknak egy ilyen mapot, ami elvileg hát tudnánk követni, hogy merre kell szállni. Igen, ott vagyunk. Aha. És akkor most elvileg egy komoly kanyart kell tennünk. Fú, srácok! Ez egy kicsit nehezebb, mint amire én gondoltam így elsőre, de hát se baj, majd ebből fogunk mi szépen tanulni, hogy ezeket próbálgatjuk elsajátítani. Na most! Abszolút hallottam, Csajci, csak ne dumáljál nekem, mert most beszélnék. Legszívesebben szívem szerint. Szóval, hát itt a magasságokat feltehetően nem nagyon fogjuk ám tudni tartani, csak mondom, mert kintről élvezetesebb nézni nektek, és kintről pedig fogalmam nincsen, hogy hogyan kéne szállni. Ami biztos, hogy jaj.
Ezt most már fel kéne húzni. Oké, nagyon jó. Na, figyeljetek srácok, akkor beszélgessünk egy kicsit, hogy mi történt itt az elmúlt néhány napban. Ugye szerintem arról tudtok, tehát érdemben én azt annyira most nem fejtegetném. Figyeljetek, szerintem megyünk most már magasabbra. Elvileg az 5000-et kéne tartanunk, de mindegy, jó ez így most, nem? Emelkedünk. Hát akkor ne emelkedjünk. Na, tehát az van, kedves urak, hölgyek, hogy ugye... tudjátok, beszéltünk a gamblingről, kikerült a zeném, kikerült Bandiék zenéje, vagyis először az övéké, után az enyém. És az égvilágon ezzel tényleg annyi volt a terv, hogy felhívjuk a figyelmet arra, hogy értem én, hogy mindenkinek persze szüksége lenne erre a zsettára, csak morálisan nem feltétlen jó ez, hogy orba szájba toljuk azt, hogy gyertek, aztán felelősséged, de játszatok, mert hát nyilván abból van az adott youtubernek pénze, vagy streamernek, hogyha megéri az adott kaszinó oldalnak, és akkor játszanak. Na most ezzel sincsen gond, értem, tök értem, tényleg. Mindenkinek van, hogy szüksége van pénzre. Viszont azért nem mindegy persze, hogy milyen áron, meg hát azért nem mindegy, hogy utána hogyan tálaljuk ezt a dolgot. Na, mert most történt az, hogy kikerült a zene tőlem, és hát szépen bekommentelt a José, majd elvileg azt mondták, hogy valami TikTok live-ba, vagy mi a jó istenbe szólt, hogy hát én eltávolítottam a kommentjét. Elrejtettem. És akkor valaki írt kommentbe, hogy hát nem kéne elrejteni kommenteket. Mondom, micsoda? Ránézek, és az ellenőrzöttek között volt. Vagy hát az ellenőrzésre vártak között volt a José, drága Zsózénk kommentje. És ő azt vélte felfedezni, hogy akkor biztos én elrejtettem. Le is írtam neki, hogy testvérem, nem lehet elrejteni kommentet a YouTube-on. Ha elrejted, de most hova tűnt a vonalunk? Ja, ott van. Ha elrejted, akkor onnantól kezdve nem tudod visszaállítani, szóval nyilván nem elrejtettem, és ezzel már arra buzdította az embereket, hogy akkor aztán ezt most mindenképpen olvassák be nekem, hogy én elrejtem a kommenteket, és ezen felül, hogyhogy nem, hát ő is a Rubehez hasonlóan keresett valamit az adott emberben, aki kritizálja a kaszinó streamjeinek a létjogosultságát, és hát talált is, de olyan bénaság, mert hogy én erről már beszéltem, és opá, ezeket a fényeket kikapcsoljuk. Tehát én erről már, srácok, beszéltem podcastben is, elmondtam, hogy igen, nekem volt ez a szerencsejátékos tippixes, sportfogadásos történetem. Viszont akkor is elmondtam, ami volt, nem tudom, 2 hete, tehát sokkal előbb volt, mint ez az egész. Én akkor is elmondtam, és most is elmondom, hogy a kettőt butasság egy lapra helyezni. Tehát az, hogy nekem tavaly decemberben volt, vagy novemberben, december, vagy november szerintem, volt 4 tipmixes posztom, Instagram posztom, azt összehasonlítani, már eleve a kaszinót összehasonlítani a sportfogadással, azt összehasonlítani, és utána meg azt mondani, hogy hát én ne dumáljak, mert hiteltelen tőlem. Srácok, az a dolog, most 5000-es altitúdon kéne maradnunk. De miért? Adjál már. Azt összehasonlítani, ezzel szerintem teljes hülyeség. Ez is megint csak egy ilyen kifogás és a felelősségnek a teljes áthárítása a másikra, hogy te is szopjál, vagy te szopjál inkább. És ezzel az egésszel azt ért el a José, hogy innentől kezdve a kedves nézői nem tudtak mást írni, de tényleg el is terelődött a figyelem az egészről, csak annyi volt, hogy én szerencsejáték, pont. Ami annyira nagy butasság, mert
tudom, működik ez az embereknél, de ilyen szinten elbagatelizálni egy olyan dolgot, ami igenis fontos, és ő is pontosan tudja, hogy nagyon fontos, hogy ne tegyük már az emberek szájába azt éjjel-nappal 85 ezer streambe, hogy ez jó, vagy hogy nem is azt, mert nem azt mondja, hogy jó, de mivel csinálja, ezért mások is fogják, hát az emberek annyi mindenben próbálják utánozni azokat, akiket szeretnek, hát de ezt pontosan tudja szerintem most már lassan mindenki. Tehát erről felesleges is, hogy én beszéljek. Szerintem ezt nagyon jól vágjátok ti is. Akit az ember szeret, néz, stb. Azt próbálja valamilyen úton, módon majd nézegetni, utánozni, követni, azért követ. És azért vagyunk influencerek, akár tetszik, akár nem, hogyha van valamiről véleményünk, és nem az, hogy jaj, köszönöm szépen a donétet, vagy jaj, nagyon kedvesek vagytok, srácok, hanem úgy unblock nézve, tudjátok, hogyha van valamiről, ami probléma a világban, és van véleményünk, akkor annak tessék hangot adni. És én ezt megtettem, srácok, ugyanis, tehát várjatok, mert itt szerintem gyászú van, amit, ennek majd utána fogok normálisan nézni, hogy ne bénázzak, de most fogadjátok el, hogy ilyen semmilyen módon repülünk, teljesen kézirányítással szinte, egyetlen egy vonalat követünk, úgyhogy ez van. Na, itt már valami fog történni. Szóval az a baj, srácok, ezzel az egész, hogy én értem, nyilván sokkal többen kedvelitek, meg kedvelik a Zsozét ezzel. Higgyétek el, hogy nekem semmi problémám nincsen. Őszintén. Tök megértem. Tök egy szerethető karakter, vicces, humoros. Én nem vagyok vicces. Nem vagyok humoros. Néha napján szoktam humorizálni, de nem fő profilom. Tisztában vagyok vele. De akkor is a tényeken az nem változtat, hogy azért eléggé nem kéne basszus egy ilyen dolgot az emberek szájába adni, és tudom, hogy mondta a Zsozé, hogy már pedig neki arra a pénzre szüksége van, és sajnálja, de ő ezt fogja csinálni. Na de srácok, kinek nem lenne szüksége rá? Rám is, elmondtam sok helyen ezt is, csak ismétlem már magam, de rám is rengeteg portál írt, hogy vállaljam el, és igen, én is nagyon-nagyon-nagyon-nagyon sok pénzt kapnék érte, hogyha elvállalnám. Nekem is jól jönne az a pénz, higgyétek el, hogy nagyon jól jönne. Én nekem is, nekem, tehát nyilván látjátok, hogy mondjuk egy Zsozét, nem tudom, 100-szor annyian néznek szerintem, vagy jó lehet, nem annyi, de egy 20-szor, 30-szor, 50-szer többen néznek, mint engem. Én is meg tudok élni a YouTube-ból, tehát higgyétek el, hogy a Zsozé is meg tud élni a YouTube-ból azon felül, hogy ezt a szátokba, vagy a nézői szájába kéne adni, hogy már pedig én ezt fogom éjjel-nappal streamelgetni. Szóval összességében ennyi, és tudom, hogy a szívem éljén a Zsozé is, meg mindenki amúgy kicsit úgy megérintve érzi magát, hogy erről most miért kell beszélni. Mert az a baj, tudjátok, hogy nincs értelmes érv. Az az egyetlen értelmes érv van bandéknak, hogy hát ők sörszponzoruk volt. Nekem szerencsejáték szponzorom 10 hónapja 4 poszt, és az sportfogadás volt, tehát még mindig nem tenném az össze-vissza csillogó ilyen-olyan slotos játékok mellé. Na mindegy, de nyilván ezt nem fogom elérni náluk, hogy ezt ők is így gondolják. Ez van. Szóval mindig megvan, hogy kiben mi a probléma és miért fogja be a pofáját. Csak ez semmit nem visz előre, ez egy diskurzus. És arról beszélünk, hogy hát én biztos hype-ból csinálom ezt az egészet. Még Zsozé is ezt írta. Haj, de hát... Figyeljetek, srácok, nem is volt hype-e körül, amikor mi erről elkezdtünk beszélni. Elkezdtünk diskurálni, talán még a Nasz Danival podcastben, az Unfield XX Isti csatornán 4 hónapja. És előtte 4 évvel pedig az Isti közvetlen
a gamblinges streamek ellen szólalt fel. Akkor is le volt húrogva, ugyanúgy, mint most én. Tehát, hogy mi nem a hype-ot lestük, hanem mi tulajdonképpen, srácok, generáltuk ezt a hype-ot, ha szabad ezt így mondani. Tehát beszéltünk Owen McKendry-vel erről a gambling... Lehet, hogy vele nem, de Maninnal beszéltünk podcastben erről, Nazdanival beszéltünk erről, aztán utána beszéltünk továbbá Bálnáéknak a zenéjéről, meg Unblockerről. Csináltam zenét, tehát nem mondjátok már, hogy most én ezt azért csinálom, mert hogy nekem aztán nagyon a hype kell, vagy hogy több nézettséget akarok, vagy a Zsozi hátán felmászni. Srácok, amióta ez a dolog kiment, azóta én csak szart kaptam a nyakamba 80%-ban. Nyilván, mivel neki sokkal nagyobb a közönsége, tehát kell az Istennek, értitek? 10 év után már tudjátok, kinek kéne. Csak úgy gondolom, hogyha igenis véleményvezérek vagyunk, akkor szólaljunk fel olyan dolgok ellen, amit úgy érzünk, hogy nem jó. Régebben ezt nem csináltuk, mindenki lapított, vagyis nagyon sokan lapítottunk, mert a pozíciónk miatt inkább ott maradtunk, mert hogy hát akkor lehet, hogy nem lesz ilyen megtekintés, lehet, hogy ezek az emberek azt mondják, hogy nem fognak minket nézni, de már ezen én már túl vagyok, ezen mi már túl vagyunk, talán ezt mondhatom Isti nevében is, hogy már nem ez izgat, hanem igyekszünk valami gondolatmeneteket ébreszteni az emberekben, vagy gondolatokat, hogy lehet, nem minden úgy van, ahogy van, értitek? Szóval az, hogy valamivel foglalkozunk, az nem azt jelenti, hogy irigykedünk. Hát srácok, ezt szerintem már évekkel ezelőtt megbeszéltük. Mi is azt hittük először, amikor megjelentek az ilyen renter videósok, és rólunk dumáltak, hogy biztos irigyek. De ez régen több ennél. Tehát kell az, hogy érdemi viták legyenek a társadalomban, és így nem lesz soha, hogyha annyit tudunk felhozni a gambling ellen, hogyha mi felszólalunk, hogy én 4 Tipmix Pro posztot elvállaltam a VB alatt. Srácok, szoktam, elmondtam podcastben is már ezelőtt, mielőtt a Zsozi erre fényt vetett, hogy én szoktam tipmixelni, mostanában is szoktam, pedig nem fizet semmit, higgyétek el. Mostanában is szoktam, mert hát a Forma 1-ben én azért jártas vagyok, és kis tétekben, tehát tényleg pár száz forintos, összesen 3000 egy futamra, és akkor azt elosztogatom. Szóval, hogy azzal szoktam játszani, de soha nem jövök ki pozitív, vagy pluszban, mert mindig vagyok olyan hülye, hogy a végén azt mondom, hogy jó, akkor teszünk egy 500-ast, vagy egy 1000-est még arra, hogy, és nyilván elbukom az egészet, tehát értitek, mit mondok ezzel. Szóval, én nagyjából így leszeretném zárni a témát ezzel, srácok. Én megtettem, Istivel is pont ezt beszéltük tegnap, hogy srácok, mi megtettünk mindent annak érdekében, hogy kapjon ez egy nagyobb visszhangot. Reméljük, hogy kapni fog, de természetesen, hogyha elbagatelizálják, akkor nem fogunk kapni. Vagy nem fog kapni ez a dolog egy nagyobb visszhangot. Ez van, nem tudunk vele már mit csinálni. Költsétek a nézők pénzét jól, amit megkerestek a kaszinóban, mert erről van szó, tudjuk jól. Ez van. Srácok, ilyen világot élünk, nem lehet igazán őszinte, illetve szókimondó, mert azonnal kapod a szart a nyakadba. De mi megpróbálunk innentől is, hogyha olyan dolgunk van, vagy olyan dologban nem értünk egyet, akkor hangot adni neki, aztán lesz, ami lesz. Jó? Kicsit felnőttünk már, úgy érzem, ahhoz, hogy jópofizzunk mindenkivel. Ez van. Na, koncentráljunk kicsit a dolgokra, srácok. Nem nagyon tudom én itt, hogy mi kéne. Most ha beprogramozok rajta mást, akkor olyankor mi van? Mondjuk beprogramozom, hogy 12 000, attól nem fog ő emelkedni, ugye, mert nem indítottam el az autopilotot. De aztán ez lehet nem, vagy a... Nem, nem fog változni, csak itt mást ír ki. Hát jó van, hát figyelj, mit tudom én. Ott hagyjuk szerintem 6000-en, mert ez most nem fog osztani és szorozni sem. Jaj. Át kéne néznünk viszont, hogy hogyan repülünk. Próbáljuk megfejteni, srácok, nem néztünk utána, csak ilyen alapoknak próbáltam, próbáljuk.
Hát itt nem fogunk semmit látni. Program. Aha. Hát ez. Na jó. Hát figyeljetek, srácok, ennek tényleg normálisan utána kell néznem, mert ez olyan szinten kínai, de szerintem nektek is még. Találtam erről már videókat, úgyhogy majd ezt azt le fogjuk követni szépen. Jó? Azt mondja, hogy 11 ezerre kéne mennem? Itt meg 11 ezer van írva, de lehet nem azért írja. Na mindegy, menjünk le szerintem 11 ezerre, és akkor lesz, ami lesz. Mert hogy az van, hogy innentől kezdve el fogunk kezdeni elég drasztikusan ereszkedni, ugyanis itt már a Fertőtó, itt lépjük át a magyar határt, és lépünk át Ausztriába, tehát az ereszkedés az nem egy rossz dolog, és akkor itt teszünk is egy ilyen kis fordulót, még mondjuk nem kezdünk el forgulódni össze-vissza, 11 ezeret állítottunk be, magunktól kitalálgatjuk, srácok, hogy mi lenne a jó. Én most 11 ezerre le fogok ereszkedni. Itt egy navlog. Hoppá! Várjál csak! Hát ebből semmit nem fogunk tudni. Ó, de seg hülyék vagyunk ehhez még. 0-23. Pű, jó gyerek. Na jó van. Ezt a navlogot szerintem egyelőre elengedjük. Na, és akkor ott a messzibe már látszik a Fertőtó, srácok. Lekerez. És itt fogunk elfordulni. És hol van itt a határ? Egyébként nem is látom. Megpróbálunk bentről fordulni, mert az valahogy jobban megy. Hogyha így picit látjuk is, hogy mi történik. Tehát azt mondja, megpróbálunk egy pontosat fordulni, erre figyeljünk ezt a vonalat itt, hogy azt próbáljuk tartani. De aztán persze ez lehet rohadtul nem fog sikerülni ám. Na mutasd! Fordulunk. Emeljük az orrát is. Igen. Hoppá. Figyelj csak! Annyira nem is rossz. Annyira nem is rossz. Hát azért nagyobbat kellett volna fordulni. Na mindegy, hát csak oda találunk a pályára. Oké. Szörnyen röstellem, srácok, hogy nem értek ez a játékhoz még. Esküszöm, hogy egyszer úgy fogunk ezzel játszani. Most mi van? Most hova megyünk? Szóval egyszer úgy fogunk ezzel játszani, hogy gyerekjáték lesz. Na várj, mert most elkezdtünk emelkedni. Ne emelkedjél, te hülye! Maradjunk csak ott a pályánkon. Követnünk kell a dolgokat. Itt már komoly ereszkedésekben leszünk benne. Úgyhogy szépen szerintem feljebb 15 ezernél vagyunk. Szerintem menjünk lejjebb, mit szóltok? Jó, aztán lesz, ami lesz. Na de, most már Ausztriában vagyunk tulajdonképpen. És de jó lesz majd megtalálni a pályát, meg minden jó istent, igaz? Úgy érzem, hogy szívni fogunk még ezzel. És akkor a flapset is kéne állítgatnunk majd. Fú, jó van. Egyébként felszálláshoz nem is használtunk flapset. Röstellem, de rohadtul elfelejtettem. Úgyhogy ez van. Na most azt nem tudom, hogy ilyen helyzetben mennyit lesz érdemes állítani majd a dolgokon. Tehát mennyire mondjuk majd azt, hogy oké, lassítunk, vagy ilyesmi. Mert elméleti szinten ugye nyilván kéne, amint elérjük azt az adott pontot. Szerintem innen, most csak ilyen józan paraszt észre nézzük, innen szerintem mi lassítani fogunk. Kell tennünk egy nagy kört. Jó, gyerek. De nem kell szerintem, csak hogyha elcsesznénk, akkor arra kéne mennünk, nem? Hát az Isten se tudja. Na mindegy, megpróbálkozunk úgy ezzel a dologgal, hogy mintha rajtunk múlna a világ dicsősége. Mondjuk azt, hogy apa átvette a dolgokat. Kapcsolunk most már landing fényt mondjuk. Oké, az onnan van. Tehát mondjuk azt, hogy átvettem, srácok,
az irányítást. Innentől kezdve vigyázzon mindenki. A pilóta szívrohamot kapott, éppen ápolják. Úgyhogy hát nekem kell. Nekem kell letennem a gépet. És görcsösen próbálok ennek eleget tenni. Közben már 6000-en vagyunk ám, csak mondom. Az Isten se tudja, hogy mennyin kéne lennünk, de muszáj valahogy letennünk, ugyanis mögöttünk van 320 utas. És valamit kell alkotnunk, srácok. Spitzberg Airport is itt van. Na de mi most lejjebb kapcsolunk a hajtóművekből. Ajaj. Megnézzük ezt kintről, hogy néz ki. Na de várja, mert itt ezt valahogy kéne tartanunk. Hopp. Fú, srácok, és itt egy felhő. 5000 méteren vagyunk. Ajaj. Mindenki kösse be az övét, srácok. Ez egy komoly landingolás lesz itt. Úgy eltértünk a pályánktól, mint annak a rendje, de mi így kiegyenesítjük. Látjátok, itt össze-vissza magyaráz, majd mi itt tudjuk, hogy hogyan kell azt. No de hát. Most már nézhetjük kintről is, ugye? Ajaj. Nagyon érkezünk. 207 csomóval kéne mennünk. Tehát ennél lejjebb mi nem tudunk kapcsolni. Talán egyesre tesszük a fékszárnyakat. És azt mondja, hogy overspeed, akkor kettesre bezzeg. Igen, most már 185-tel kéne mennünk, vigyázzál oda. Na, egy durvább dolgok kellenek, hármas állásba kapcsoltuk. Figyeljetek, a landing gear-t is kiengedjük most már. Ott is van. Elvileg, ha ezen az úton nagyjából haladunk, akkor elérjük az airportot. Habár most már kicsit mehet feljebb az a tempó. És mennyire vagyunk magasan a helyzethez képest? Azt is jó lenne ám tudni. Na most aztán, ilyen kolássá valamit, jó gyerek. Van ilyen menedzser módszerűség, aztán próbáljuk ki. Írjátok már meg kommentbe, hogyha érdekelne titeket. Van egy ilyen, hát nem gyári, de ki lehet próbálni. Ó, na ezt most itt lekövetni. Nézd meg azt a vonalat ott, ami ott van. Mennyivel kéne mennünk? 185. Ahhoz képest még kicsit lassúak vagyunk. 200-zal kéne most menni? Kicsit gyorsítsunk csak rá, mert ez túl lassú lesz. Hát bele kell itt korrigálni a dolgokba, srácok. 2000 lábon vagyunk, szerintem annál lejjebb most még nem menjünk. Maradjunk szépen ezen a vonalon nagyjából. Oké, 207-re kéne gyorsítani szerinte. Mondjuk ha erre tesszük, akkor elvileg ott maradunk, nem? De ahogy maradunk. Jó, érkezünk, csak rajtul nem tudjuk, hogy hova. Még nagyon messze vagyunk, várjál már. Ó, te fiú! Kicsit jobban rá kéne állnunk a pályánkra. Oké. Szerintem ennyi gáz elég volt. Vagy kerozin. És ott a végső megközelítés, amitől egy kicsit eltérünk. Látjátok ott azt a vonalat? Az lenne ott, feltételezem, a végső megközelítés. Hát nem pont úgy haladunk. Próbáljunk ráesni arra a pályára. Ott a pályánk. Hoho. Hoho. Srácok, én nem vagyok pilóta, engem csak ide tettek, mert nincs jól a... izé. Ajaj, komolyabb dolgokat vetünk itt be a lassítás érdekében. Na most egyszerre süllyedni kéne. Oké. Süllyedni is kell. Hozzak titeket Bécsbe, ne aggódjatok. Oké. Másodpilóta átadta a szerepet, azt mondta, hogy neki ez nem menne. Nem bírja. Na, fékszárny fullon. Ott a pályánk, srácok. Megpróbálunk érkezni rá. Talán kicsit lassúak vagyunk.
Egy kis gázt adunk neki. Oké, 141 csomóval kéne menni, 140. Oké, figyeljetek. Emelem az orrát. Jó? Legyen ez egy smooth leszállás. Oké. Visszük lejjebb. 160. Nem jó! 20. Nem jó! Basszus! Innen már nem tesszük le. Ácstartolás. Ácstartolás, srácok. Az Isten itt! Na, akkor most az lesz, hogy teszünk egy kört, ahogy itt le van írva, és leszállunk újra. Látjátok, itt egy kör, ami mutatja, hogy hol fordulhatok meg. Úgyhogy megpróbáljuk azt lekövetni, jó? Az Isten itt neki. Láttátok, én próbálkoztam vele, de túl az utolsó pillanatban túl lassú volt a tempónk. Na, utazóállásba tegyük most már a hajtóműveket. Oké. Hát sajnos ez így nem működött. De legalább meg tudjuk nézni Bécs belvárosát, srácok. Ez is egy pozitívum, nem? Leker ez. Ott van Bécs, hello. Ki gondolta volna, hogy elrontom, igaz? Az Isten itt neki. Semmi gond, srácok, semmi gond. Jó nagy kört kell tenni, jó gyerek. Hallod-e? És akkor egy nagyon éles visszakanyar lesz a pályára. Oda-vissza a... Ó, fiúk! Lányok! Van egyáltalán lány, aki néz ilyen... ilyen szimulátor videót? Szétadnám. Valaki írt Facebookon? Kíváncsi vagy a mai reelszekre? Nem, hát éppen ácstartolásom van, basszeg. Na, figyeljetek, srácok. El kéne érnünk a 200 csomót, szerintem emelkedni már ne emelkedjünk. Ne legyen itt emelkedés. Oké. De most tényleg csak ott fordulhatok meg? Ne csinálgass már. A rohadt nagy kör. A mennyi üzemanyagot cseszünk el? Mi van, srácok, hogyha mi ezt most levágjuk? Az a baj, hogy még picit kicsi az olló, de hogyha kicsit tovább megyünk, onnan már át tudunk fordulni. Nem követünk le minden szabályt, nem kell betartani itt sem minden... Viccelek! Na! Hát mert most ezt... Jó nagy fütyit rajzoltak oda nekünk, de hát azt ne követni? Figyelj, megpróbáljuk! Na, itt van Bécs közben. Hello, szia, szevasztok! Oké, szerintem ne emelkedjünk. Maradjunk 10.000 méteren nagyjából. Úha! Azt a mindenit! Mekkora amúgy ez a Bécs, basszus? Ott hátul mindenki nyugodjon le az anya picsájába! Először nem sikerült, de most fog! Higgyétek el nekem! Oké, na! Figyeljetek, srácok, lassan a fordulókörünkhöz érünk. És akkor elkezdhetünk forgulódni. Hát de vissza kéne vennünk ezekből a lovakból. Overspeed az anyád fülit. Na jó van, forduljunk, az lesz, ami lesz. Tehát egy ilyen jó nagy kört kell itt most megtennünk. Isten tudja, hogy ez mennyire fog sikerülni. Arra próbálok figyelni amúgy közben, hogy ne süllyedjünk attól, mert hogy ereszkedünk, vagy mert hogy kanyarodunk. Fordulunk. Tehát próbálom tartani. Látjátok? A horizontot nézem, és próbálom tartani. Mert én még nem süllyednék. Hát jól elmértük azt a kanyarodást, az anyja picsáját neki ilyen. Na, most már mehet egy kis gáz. Kerozin. Hát gyönyörűen fordulunk, ami azt illeti. Tökéletes, tökéletes fordulókör. Azért nagyon szép ez a gép a rohadt életben. Tök kéne egy ilyen nekem. Elbütykőgetném, érted?
Néha hazamennék vele. Oké, most egyenesen. Ezt a 200-at kéne tartanunk valahogy. Szerintem most már viszont az ereszkedést elkezdjük, megkezdjük. Mert hogy nagyon magasan vagyunk amúgy. Figyelj, 12 000 feet-en vagyunk. Hát ez rengeteg. Overspeed az anyád picsáját már. Próbáljuk bemérni a fordulásnak a... hogy legalább ide érkezzünk vissza, mert hogy onnan tudunk majd érdemben leszállni. Úgyhogy az ereszkedést azt folytatjuk szépen. Reméljük nem találkozunk senkivel a levegőben. Ez nem lenne túl jó. Na, azt mondja, hogy 10 000 láb. Az... Igen, igen, 10 000 feet, jó. Na, és akkor most elkezdjük a fordulást, amit megpróbálunk megint csak bentről. Hogy overspeed, hát akkor adunk neki egy kis fékszárnyat. Gyerünk, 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 gyerünk. Ráfordulunk. Jó. Ajaj. Ne. Szarba leszünk, srácok. Engem most megvitt ez a dolog. Nem overspeed volt, hanem... overspeed volt, csak a másik irányba. Jó. Süllyedés, újra. Ezt már végtelenül cseszhetem, hallod. Így elrontani. Na, holva megyünk? Na, figyeljetek. Megoldjuk innen is még. Nincs semmi veszve. Első landolásom. Ne fossanak a kedves utazók. Beülnétek mögém, srácok? Na jó. Oké. Most kicsit ilyen furán kell ezt lehoznunk. Ugyanis az van, hogy azt a pályát kéne szépen eltalálnunk. És annak érdekében azt fogjuk tenni. Kapcsolunk egy kis fékszárnyat. Igen, kapcsoljuk a fékszárnyat. Elég durvára. És akkor azt mondja, hogy ott lesz a pályánk. Ott már elvileg ott van. Oké, futókat kiengedjük. Nagyon jó. 177-et kéne itt tartanunk. Gyerünk, srácok! Ennek sikerülnie kell. 182, az jó is. 177 csomó helyett 182. Arra még azt mondom, hogy az baráti. Kicsit elmegyünk erre, és onnan még jobban ráfordulunk. Legalábbis megpróbálunk persze. Nagyon jó. Süllyedni kell, srácok, süllyedni kell. Eléggé magasan vagyunk még. De érkezik a pesti járat! Oda nézzetek, hogy érkezik. Bisok, mit játszol már? Valaki hív engem telefonon? Nem hív senki. Na gyerünk! 107... Jó van. Jók vagyunk egyelőre. Hármason van a fékszárnyunk. És akkor szerintem, mivel itt még sokat kell, elengedjük a hajtóművek teljesítményét. Picit adogatunk rá, de inkább engedjük elfele. Ráfordulunk szépen a pályánkra. Hogyan fest az ott? Aha. Nem rossz. Nagyon jó. Kb. Egyenesben vagyunk, srácok. Csak mondom. Haló. Oké. Fékszárnyakat még jobban kiengedjük. Most már 141 csomóval kéne hasítanunk. Gyerünk. Lassuljunk egy picit, miközben ereszkedünk. Nagyon közel vagyunk a pályához. Szinte tökéletes pozícióban. Itt majd most kell egy kis... gázt adni neki.
tartjuk ezt a 141-et, most nem tudom miért jön ki már 177-et, de most azzal ne foglalkozzunk. Kis gázadások kellenek neki, srácok, ez van. Tudom, hogy szégyen teljes, hogy így pakolgatom a gázt. De amúgy ilyen volt velünk is Ryanair gépen, hogy ilyeneket csinált a pilóta. Emeljük az órát picit. Jó. Mehetünk kicsit lejjebb is még. Oké. Nagyon közel vagyunk most már. Oké, 137, 700 láb. És akkor... még egy kicsit feljebb. Jó? Na gyerünk! Azaz! Hoppá! Nem! Óha! Hát nem volt ez... basszus, behalusztam, hogy már lent vagyunk a pályán, hallod? Ó, te fiú! Na de mindegy! Meghoztuk a kedves utasokat, úgyhogy be lehet kussolni. Én azt mondom. Be is gurulunk velük a terminálhoz, nem? Megjött a Ryanair gép, hello, jó napot! Welcome to Vienna! Na, taxi módba váltunk, az Isten se tudja, hogy az hogyan kell. De akkor begurulunk szépen, srácok. Reméljük nem száll le senki közben. Hát nem mondom, hogy a legegyszerűbb dolog volt a világon ezt így lehozni, amit itt csináltunk. De igyekeztem, srácok. Gyorsan átgurulunk itt. Jaj. Jó van, na. Figyeljetek, rádokkolunk egy izére, gyorsan le tudjon mindenki szállni. Na azt mondja, hogy hogyan kéne oda rádokkolni. Na azt mondjátok meg nekem. Várjál csak. Azt mondja... hát valahogy így, nem? Milyen ívről menjek? Megyünk így... hát majd oda húzzák. De a lényeg az, és azon nem változtat senki semmit, hogy a Ryanair gép megérkezett, ami most rohadtul nincs a Ryanairbe öltöztetve. Apa meghozta az utasokat, úgyhogy nem kell aggódni. Minden képségbe megérkezett. Na, hát srácok, köszönöm szépen, hogy itt voltatok ebben a videóban. Tényleg ezt a témát most már lezárjuk. Nem szeretnék erről már... ne menjének ki, vezzek! Tehát nem szeretnék erről én már továbbiakban beszélni. Kicsit túl is gurultunk, tökéletes. Pedig be van húzva a kézi haló. Na de hát akkor találkozunk majd. És hogyha ez pedig tetszett, akkor egy lájkot mindenképpen toljatok. Aztán nyomunk még ilyen chillesebb repüléseket valami témával. Csak kicsit jobban utána nézek a dolgoknak, mert ez egy kicsit így káoszos volt. Jó? Tali majd! Hello, hello! Szevasztok! I just gotta get through, cause I feel like taking